Kétségtelen, hogy az Age of Empires a játéktörténelem egyik legsikeresebb sorozatai közé tartozik. Az Age of Empires széria tagjai lényegében mindahányan népszerű, sőt időtálló játékoknak számítanak. A 2024-es adatok szerint ugyanis e sorozat tagjaiból összesen több mint 25 millió darabot adtak el, amelyből nem meglepő módon az Age of Empires 2 HD kiadása vezet 5,82 millió eladott darabbal. Ha azonban az Age of szériát tekintjük, akkor sokkal többről van szó, mint, sokszoros idézőjelben, csak egy ókortól a 19. századig tartó játéksorozatról. Az Age of név égisze alatt ugyanis egyéb darabok, így például az Age of Mythology is készültek. Nem mellesleg az Age of Empires számos spin-off játékot is inspirált. Ebben a videóban az Age of széria történetét fogjuk áttekinteni, valamint választ próbálunk arra is találni, hogy miért is válhatott az Age of Empires a valós idejű stratégiák koronázatlan királyává. Tartsatok velem! Menjünk vissza az időben egészen a 90-es évek végéig. Az Age of Empires legelső darabja ugyanis 1997. október 15-én jelent meg az Egyesült Államokban, majd pár hónapos késéssel az európai gémerek is készhez kaphatták e darabot. Az Ensemble stúdió gondozásában megjelent, azóta felújított játék az ókori civilizációkat és csatákat hozta el nekünk, így többek között a görögökkel, a babiloni civilizációval, a perzsákkal, a japánokkal, valamint további 8 néppel lehetett játszani. Már ebben is egyedinek számított, hiszen a korábbi RTS-ek, mint például a Command & Conquer, illetve a Warcraft széria jellemzően 2-3 frakciót kínáltak, de ami igazán nagy dolognak számított a széria sikere szempontjából, az a korszakváltás volt. A 90-es években ugyanis a stratégiai játékok piacát túlnyomó részt a fantasy témájú, mint a Dune 2 vagy a Warcraft széria, illetve a modernkori stratégiai játékok, mint már az említett Command & Conquer uralták. Az ókor megzenésítése éppen ezért újszerű és kockázatos lépésnek tűnt, ám a merész húzás bejött. Természetesen ebben segített az is, hogy a Genie motorra épülő, izometrikus grafikát használó játék látványvilága akkoriban kiemelkedőnek számított. Nem véletlen, hogy az Age of Empires első részének is a mai napig komoly rajongó tábora van. Nem mellesleg ez a darab jó néhány új megoldást, vagyis innovációt is hozott a játékiparba, amelyet aztán más RTS-ek is szívesen alkalmaztak. A teljesség igénye nélkül így említhetjük a különböző korszakokat, a sokféle nyersanyagot, valamint a technológiai fát. Túlzások nélkül állíthatjuk, hogy ez utóbbi megoldás a játék szimbólumává vált. Sőt, mivel annak idején még a CD-s dobozban nem csak egy kódlapult, hanem kézikönyvet és egyéb hasznos kiegészítőket is kaptunk, ezért magam is szívesen nézegettem, például az Age of Empires fényes papírra nyomtatott technológiai fáját, akár még a játék telepítése előtt is, ami akkoriban bizony egy félórás művelet is lehetett. Az Age of Empires első részének, amelynek eredeti munkacíme egyébként Dawn of Man, vagyis az ember hajnala volt, sikerén felbozdulva a készítők alig pár hónappal később, 1998. október 31-én kiadták az Age of Empires első részének első és egyetlen kiegészítőjét, a The Rise of Rome-ot. Ez a játék 4 új római, illetve Rómával kapcsolatban álló civilizációt hozott be, így a makedónok és a kartágóiak is helyet kaptak ebben a kiegészítőben. Természetesen egy ilyen sikeres széria nem maradhatott abba, így meglepően hamar már a következő évben megjelent a folytatás, az Age of Empires 2, vagyis a The Age of Kings. A játék még mindig az Ensemble stúdió fejlesztésében, ám már a Microsoft gondozásában jelent meg. Itt
13 civilizáció közül választhatunk, amelyek a Nyugat-Európa, Közép-Európa, Közel-Kelet és Távol-Kelet épületstílusba sorolható. Itt is megjelent a klasszikus technológiai fa, de már kibővített változatban, valamint az egységek is nagyobb változatosságot mutattak, mint a sorozat első darabjában. A játékban a kastélyok, az ostromgépek megjelenéséig kvázi mindenható épületnek számítanak. Nem csak azért, mert itt lehetett készíteni a különböző elit egységeket, nekem személyes kedvencem a szaracénoktól a bárdobáló mamelukok voltak, hanem azért is, mert ezek az erődítmények iszonyatos sebzéseket tudtak távolról kiosztani az ellenségnek. Olyannyira, hogy a Teuton kastély eredetileg plusz 5-ös lőtávolságát a későbbiekben levették arra, hogy csak a látótávolság növekedjen meg ennyivel. A játék emellett 4 darab kampányt is tartalmazott, a mai napig emlékszem rá, ahogy zsándár seregei viaskodtak az angol langbowmenekkel. Számomra az igazán nagy durranás azonban az Age of Kings kiegészítője volt, amely 2000. augusztus 24-én jelent meg, és 5 új civilizációt, valamint 4 új hadjáratot hozott be. Legemlékezetesebb az aztékokkal vívott hadjárat volt a spanyol konkvisztádorok ellen, amelyet hiába nyertünk meg, mint tudjuk, a történelem szomorú véget szánt e népnek. Emellett pedig új elemként jött be a Battles of Conquerors, amely a középkor különböző csatáit engedte újra játszani. Természetesen az Age of 2 sikere után a harmadik rész sem várathatott magára. Azonban a 2005 végén megjelent Age of Empires 3 már több olyan változást tartalmazott, amely kicsit eltért az eredeti szériától. Félreértés ne essék, nagyon szeretem az Age of Empires 3-at is, nagyon jó, hogy például a Home City segítségével gyorsabban lehet fejlődni, mint más Age of-okban. Több ponton azonban eltér az eddigi Age of Empires játékoktól. Ezek közül a legfontosabb talán az, hogy a színtér megváltozik, és az európai csaták helyett az új világ és a gyarmatosítás kerül előtérbe, amelyet következetesen a játék további 2 kiegészítőjében, az indiánok tündöklését és bukását feldolgozó Warchiefben, valamint a távol-keleti birodalmak világába kalauzoló Asian Dynasties-ben is megtartottak. Egyéb iránt ebben is innovatív volt az Age of 3, hiszen ezt megelőzően a gyarmatbirodalmak korát csak a Civilization spin-offjaként ismeretes Colonization dolgozta föl, ám ez körökre osztott, nem pedig valós idejű stratégia volt. Ennek a korszaknak a feldolgozása ugyanakkor nem sikerült tökéletesen, hiszen az alapjáték 3 hadjárata sokkal kevésbé ragaszkodik a történelemhez, mint az Age of széria eddigi darabjai. Kivétel az Asian Dynasties volt, amely számomra az Age of 3 legkevesebb része, különösen az indiai hadjáratot szerettem nagyon, hiszen itt valós történelmi környezetben nyírhattuk az ellent. Másrészről új elemként kerültek be a tapasztalati pontok is a játékba, amelyeket kártyákra lehetett váltani. Ezekkel a kártyákkal sokkal gyorsabban lehetett fejlődni a korábbi részekhez képest, mert egységeket, nyersanyagokat, illetve akár új technológiákat is lehetett szerezni az óvilágból. Ez egyébként sikeres újítás volt, az már sokkal kevésbé, hogy a nyersanyagok száma kevesebb lett a korábbi szériákhoz képest. Akárhogyan is történt, ám az eladási adatok alapján a 3 játék közül mind a mai napig az Age of Empires 3 van leghátul. Igaz, hogy a Microsoftnál az Age of 3-ból eladott 2 millió darab miatt valószínűleg nem sírják össze magukat, amit az is mutathat, hogy ez a rész is kapott felújított változatot. Mégis az Age of 3 kiadása nyomán érződött, hogy valami megváltozott e szériában. Itt álljunk is meg egy pillanatra, mert jó lenne tisztázni, hogy mi is volt a Microsoft eredeti célja a szériával. Az Age of 4 megjelenése ugyanis már végképp nem illik ebbe a képbe, még ha a színesszagos élő történelemkönyvként megjelent játék jól játszható is.
Az eredeti elképzelések azonban nem ezek voltak, és némi keresgélés után megtalálhatjuk, hogy a Microsoft eredetileg mit is tervezett a sorozattal. Az első tervek ugyanis 5 részről szóltak, és az ókor, a középkor, az újkor, a 20. század, valamint a jövő csatáit hozták volna el nekünk. Jól hangzik, nem de? De miért is nem ez az elképzelés valósult meg? Bár nem tudom biztosan a választ, de azért vannak erről elméleteim. Egyrészről. A széria kis részben már az Age of 3-nál elcsúszott, amikor is Európa helyett inkább az amerikai kontinenst választották a készítők. Természetesen ennek lehet az is az oka, hogy az amerikai felvevőpiac akkoriban még nagyobbnak számított, így a gyarmatosítás korát bemutató játéktól jóval több eladást remélhettek a készítők, mint hogyha maradtak volna az európai szintéren. Illetve már megjelent az újkori Európa harcait feldolgozó Cossacks is, amely a 17.-18. század világába kalauzult el bennünket. Másrészről, és én ezt érzem a valószínűbb oknak, az is lehet, hogy a készítők nem tudták megoldani az egyes korszakoknál a nulláról való építkezés problémáját. Ha ugyanis a korábbi Age of-ok technológiai fáit tekintjük, akkor a különböző korok elérésével egyre több egység közül választhatunk. Ez egyértelmű volt az ókorban, és a középkor feldolgozásánál is megoldható volt, hiszen a római birodalom 476-os bukásával lényegében teljesen újjá kellett építeni Európát, illetve újra felfedezni az ókorban már megismert technológiákat. A középkor végén azonban, amelyről egyébként a történészek is vitatkoznak, hogy pontosan melyik dátumról beszélhetünk, már nem süllyedt vissza az emberiség egy kezdetleges szintre, így ha valódi folytatást akarnánk, akkor egy újkori játék már rögtön az első korszakban sokféle egységgel kell, hogy operáljon. Ennél fogva egyszerűbb, ám a széria jövője szempontjából nem feltétlenül jobb megoldásnak tűnt az egész játékot új szintérre, az amerikai kontinensre helyezni. Az európai újkor feldolgozásának hiányát némiképpen pótolja a szintén Microsoft gondozásában megjelent, ám a Big Huge Games által fejlesztett Rise of Nations, amely a teljes történelmet átfogó valós idejű stratégiának tekinthető. Természetesen ez nem válasz az Age of széria megváltoztatására. Részint azért nem, mert a Rise of Nations 2003-as, tehát korábbi játék, mint az Age of 3. Valamint azért sem, mert az Age of széria darabjaihoz képest 10 korszakban mérettethetjük meg magunkat. Mégis én az Age of Empires spin-offjának tekintem, mert nagyon sok megoldást vett át az alapműtől, itt többek között a nyersanyaggazdálkodást, a technológiai fát, valamint a világcsodákat is, és egészében nagyon hasonló vele játszani, mint amikor Age of-ozol. Nyilván tankokkal, illetve atombombázóval támadni már nem ugyanaz a feeling, mint amikor mondjuk mangudáj lovasként aprítod az ellent. Ne felejtsük itt megemlíteni a személyes kedvencemet sem, amely már a spin-offjának fogható föl, a 2006-os Rise of Legends-et, amely a történelmi korok helyett hasonlóan az Age of Mythology-hoz mítikus lényekkel és frakciókkal operált. Ami azonban ebben a pláne, hogy a nagyon népszerű Gyűrűk Ura klón frakciótól, amelyet a 90-es és a 2000-es években is előszeretettel alkalmaztak, teljesen új népeket hoz be a képbe. A Rise of Legends-ben így a technológia fenn Vincsikkel, a varázs használó és az 1001 éjszaka meséinek világát idéző Alinokkal, valamint az egyszerre azték és futurisztikus Kuotl frakcióval is csatába indulhatunk. Sajnos öröm az örömben, hogy a Rise of Legends kampánya meglehetősen elnagyoltra sikerült, így nem is olyan népszerű az Age of szériának ez a nagyon távoli rokona. Minden esetre a frakciók összetétele dicséretes munka, így egyszer majd mindenképpen be fogom mutatni a csatornán ezt a játékot, mert értékes gyöngyszemnek tartom a valós idejű stratégiák között.
Maradva a mítikus vonalnál, sokkal ismertebb és kedveltebb az Age of Empires közelebbi rokonának tekinthető Age of Mythology, amely 2002-ben jelent meg. A játékban ismételten az ókor világában, ám már mítikus környezetben tehetjük próbára tudásunkat. Különböző isteni erők, varázslatok, szörnyek, illetve emberi és mítikus teremtmények segítségével. Az eredeti játéknak egy kiegészítője született, a 2003-as The Titans, amelyet én kicsit elnagyoltnak éreztem. Ugyanakkor e videó készítésének pillanatában a játék felújításáig már csak egy hét van hátra. 2024. szeptember 4-én így megjelenik az Age of Mythology Retold, amelyről a lehető leghamarabb láthattok majd gameplayt. Már csak ezért is megéri feliratkozni a csatornára. Ez volt az Age of széria történetét áttekintő videó első része. A folytatásban a 2010-es évek Age of történetét fogjuk áttekinteni. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek iratkozz fel a csatornára. Hamarosan pedig jönnek a mítikus szörnyek és az Age of Mythology Retold. Legyen szép napod és jó játékot!